Azt mondta hetekkel, vagy lehet, hogy most már hónapokkal ezelőtt is, hogy az ellenzéki együttműködés kereteinek kialakítása közben nem fog nyilatkozni, erről legalábbis, mert hogy az a jó, egyébként ez így is van, majd, amikor már mindenben megegyeztek. Ettől függetlenül azért már, hogy állnak, meg ki közeledik ki, tehát ma erről az évértékelőjében volt szó. És hát, hogy mindenki felkapta a fejét, hogy ön szokásától eltérően most olyan nagyon finnyásan nem fordult el a Jobbiktól, mint eddig. Akkor nagyon nagy baj van, és akkor meg kell róni a DK elnökét, engem. Nem, én mindig azt mondom, hogy szerintem a Jobbik az ma vállalhatatlan. Egy olyan párt, amelynek Torockai az alelnöke, azzal nem tudunk mi együttműködni. Én azt gondolom, hogy azok az embertlen eszmék, amelyek ott vannak a Jobbikban, azok összességében talán rosszabb világot hoznának, mint az általam sokszor elátkozott Fidesz.